Sziasztok, én Dóra vagyok, itt vagyok egy újabb Tokaboka videóban. Elnézést, hogy megint nem volt megint videó, szóval elnézést kérek megint. El voltam foglalva, ahogy szó szerint. Na, amúgy kellemes boldog karácsony kívánok, de tudom, hogy még nincsen karácsony, de decemberre azért van. Na, ma arról fog szólni, hogy kérem valami műsor fog előadni, vagyis tervezem, nem tudom. Na, ne is húzzuk szerintem tovább az időt, kezdhetjük a sztorit. Nincs. Ja, még dekorációztam meg amúgy voltak ilyen nagyon szuper táska, ami nagyon király. Ezek mit keresnek itt, amikor kidobtam? Na, nem baj, akkor szereztem neki cicát, tudom, hogy nincsen cicája, de nem baj. Ez a püsis tök cuki. Meg itt, tudom, hogy itt van egy, de azt szeretném, hogy szánkó legyen, tehát bocsánat. Egy csodaszép decemberi nap, és még esett a hó egyben. De hogy fog örülni? Hát a hó eléggé el van eltakarva, tehát akkor nem tudunk ma autózni, tehát akkor valahogy meg kell oldani ezt a problémát. Jó, süssünk reggelit. Megint taknyos lettem, picit. Oké, akkor csináljunk valamit. Jó reggelt! Esik a hó! Imádom a hót! De jó, amúgy csináltam még plusz ilyen ruhákat is. És itt, hogy menjenek szánkózni, tudom, hogy nem használtak. Szia! Jó reggelt, anya! Jó reggelt, szívem! Jó reggelt! Minden gyereknek csináltam ilyen hóruhát. Nem tudom, hogy most ezt hordja, vagy ezt. Ez az otthoni ruhája. De jó! Szia, kis cicumiciu! Sziasztok, kutyik! Jó reggelt, anya! Olyan gyorsan fel is ébredtetek? Hát ez nagyon jó. Hát igen. Mit szeretnétek reggelizni? Nekünk mindegy. Oké, de mindegy, nem szeretném kérdésnek. Én akarok választ. Mi akkor szeretnénk gofrit. Jaj, ez meg túl közel van. Oké, akkor gofrit. És anyám a kocsival fogunk menni, mert tisztán esett a hó. Igen. Nem tudunk a az autózni, de szánkózni tudtok? Igen, szánkózás. Imádok a szánkóban menni az iskolába. Hát igen, de ezek óvatosak majd, amikor mentek. Jó, rendben, mert mi nem leszünk ott. Komolyan, de én nem mehetek egyedül. Jó, azért mi a Szofi mehet egyedül. De akkor én... Majd te vigyázol magadra. Szóba idegenek. Jó, anya, tudom, oké, nem kell. Jó, csak mondom. Remélem, hogy maradt több Nutella. Rendben, akkor szeretnétek hozzá inni tejet? Hát persze, tejjel navabb, és mindkettő el is fogyott, majd megint kell venni majd. A tejből sok maradt, van még epertej, ha kértek. Oké, rendi is benni. Jaj, vizet össz. Jó, inkább. Van kakaó? Igen, van kakaó. Jaj, csengének még nem is tettem. Jaj, nem baj, akkor most jut ez. Oké. Jó. Akkor kakaó. Hát én kávét iszok helyette. Jó, inkább én is iszok kakaót. Meg lehet, hogy ő is iszik kakaót.
Újabb egy csodaszép szerdánk van. Jó, akkor öltözünk fel a munkaruhába, ugyanis nem sokára dolgoznunk kell. Elnézést a háttérzajért. Jó, így jó lesz. Szia, kis Csengi, jó reggelt! Jó reggelt mindenkinek, már csak jaj, elfelejtettem a neveket, már megint olyan. Jaj, basszus, nincs itt sátők a papír, tehát elnézést kérek, hogy megint a megzavarásért, majd valahogy eszembe jut. Ja igen, Léna! Hú, de jó. Oké, akkor még már csak Lénát kell várnunk. Finomat érzek, gofrit, kakaó. De jó. Majd a kisbabának is csináltam, mert amúgy is tök jó. Próbáljátok ki te is. Jó reggelt! Ó, már ez gyors volt? Hát igen, éreztem a gofri szagot. Jó, de siessünk, hogy menjünk. Jaj, még elfelejtettem neki is már egy ilyen snowboardot hozni. Vagy szánkót. Oké. Most képzeljétek úgy, hogy ezek szánkók. Jó étvágyat. Jaj, kis Csengét először. Itt jön a repülő. Nyau. Jó. De jó. Király. Fincsi. De finom. Anya, ez nagyon finom. Hát igen. Mindig finom. Jó. Nyami kakaó. Amúgy nem sokára már Lénának is készülnie kell az óvodára. Igaz, anya. De már 4 éves. Igen, de még keresünk óvodát neki. Jó, kész vagyunk. Na akkor, Kira, Szofi, készüljetek. Jó, felvesz. Meleget vegyetek fel. De jó. A tortatom tuti kell, a kis naplón, teló. Tudom, ja, teló úgysem kell. Jó, akkor én melyiket vigye? Nagyon sok van. Ugyan mondjuk ezt. Hát ebbe több fér bele, és öltözzek át a meleg ruhába. Itt a pizsamám, a ruhám, és itt van a meleg ruhám. Jó, akkor mi kell? Ja, itt van a házi feladatom. Na, mi kell? Laptop biztos kell. A teló, tortartó, az új kulacsó. Lássuk, hogy jól nézek ki. Mindig szép vagyok. Oké. Kész vagyunk? Igen. De jó. Akkor sziasztok, gyerekek. Óvatosak legyetek. Jó. Na, gyere. Annyira várom snowboardozni. Jó, de igazából nem snowboardozunk, hanem szánkozunk. No, szia, anya! Puszi! Jaj, most miért nem tudom felvenni? Oké. Tudom, sátok, hogy ez így furcsa, hogy így egy szördeszkával fogok itt velük szánkóztatni. Tudom, ez az ötletem, de azt nem tudtam, mert mindent kipróbáltam már, de egyik sem ült rajta. Hogyha találtok valami videót, hogy lehet szánkót csinálni, akkor írjátok meg kommentbe, és akkor lehet, hogy ezt meg is csinálom. Bár de jó lenne, ha itt szánkót is adnának itt a tokabokában. Nem mindenkit akarja, de ha inkább ne kezdjük a szómenést. Tudom, ez a fehér a hó. De itt szerintem jó, senki nincs itt. Na, mehetünk. Jó, igen, nagyon. Juhú, de jó. Száguldó. Itt a karácsonyfa. La. Jó, akkor csá, szia. Jaj, elfelejtettem, hogy erre megyek, szia. Oké. Jó.
Mondjuk igazából srácok kreatívat akartam volna csinálni, de úgy gondoltam, hogy valami előadásja, mondtam az elején is, hogy a karácsonyi műsort akarok előadni, mint hogy én is elő fogok adni. Hú, de kínos lesz. Tudom, így itt akarok. Jaj, a kosár. Megint a WC helyett itt csináltam ilyen cuccokat. Hú, de várom. Én is. Jaj, mondom, a doktor tettem oda új tanítónőnek. Jaj, inkább nem is kellenek ezek az asztalok. El is rondoltam ezt az egészet. Meg amúgy is tanulni fognak. Basszus, elfelejtettem a ruhát. Jézusom, hogy lehetek ennyire hülye. Jó, akkor kezdhetjük. Tanárnő, hol van Kira? Jaj, basszus, még egyetlen ruhát. Jaj. Jézusom, hogy lehetek ilyen hülye, bossz. Ja, hogy ide tudok spandolni, tehát akkor nem kell aggódnom. Bocsánat, hogy most így tévesztettem el, de nem baj. És még a snowboard is eltűnt, szuper király. Oké, itt vagyok. Tudom, hogy pólóban nem meleg. Sziasztok! Ó, Kira, jókor jöttél. Tanárnő, miért nem tanulunk ma? Azért, mert most takarolunk az előadásra. És mit fogunk el? Milyen az? Oké, egyszerre csak egy. Milyen műsort fogunk eljátszani? A Grinch-et. Tudom, hogy eléggé furcsa, de úgy gondoltam, hogy ez jó szerep lenne. Igen, akarom, igen, nagyon jó, szuper! Oké, rendben. Tudjátok, tanulni kell ezt minden nap a műsorig. Igen, eléggé. Oké, tehát majd hozom a papírokat egy pillanatra, mert már kinyomtattam. Oké. Jó, akkor Grinch, ki nézte meg? Tegye fel a kezét. Jó, az király. És melyiket? Én egyszer megnéztem az igazisat, de eléggé furcsán nézett ki az a Grinch, meg a többi ki. Aha, értem. Oké. Hát egy picit nem jó, de tudja, hogy az animációsat mindenki szereti, és tudjátok benne a részeket. Oké? Szóval, mondjuk, már előre megterveztem, tehát Milán lesz a Grinch. Ój, basszus. Mit hallottam? Semmi. Jó, akkor Kira lesz induló, ha ismeritek, akkor majd én a kutya akarok lenni, légy szíves. Jó, akkor Oliver lesz a kutya, vagyis Max. Akkor szükségünk van még, emlékszem, hogy mi van benne, tehát elnézést, túl sok karakter van, tehát egyszerre nem tudok több akkor Grouper lesz te, oké? És te lesz, Cukorka királynő lesz az anyuka a Sziliónak, oké? Király. És a többi szerintem meg lehet simáljen ki. És utána előjátszuk, tehát tényleg a Grinchnek kellene, nem tanárnő, léci, lehetnénk más, például Max. Nem, így terveztem, mindig morcos mókus vagy. Morcos mókus. Ez nem vicces. Jó, kérlek, fogadjátok el, így terveztem is kész. És még színházban is elő fogjuk adni. A szülők előtt? Tényleg? Igen, ezért tanulni fogjuk. Jó, akkor mindenki menjen. Jó. Akkor Grinch, ébredj fel az ágyba. Ha tudnák ágyat szerezni.
Tök minden. Na, Milát kérjük, és a fekete aztán majd neveket is kell kitalálnom, jesszusom. Jó, akkor majd szerezzetek a kutya jelmez, vagy jelmezt is egyébként. Jó, szóval. Itt van a szöveg. Ja, szükségünk van még, aki mondja, ki akarja. Én, oké, akkor tessék. A Grinch. A kikek nagyon szerették a karácsonyt, és mindenki nagyon örült, de kivéve a Grinch a hegyen. Elfogta az iszony. Oké, Grinch. Alszik. Jó. Jaj, hoppá, srácok, most sajnos ilyen hosszú kás lesz, de valahogy megpróbálom valahogy felgyorsi. Szükségünk van egy rádióra, ami szerencsére van. Jó. Jó, dobjál oda valamit, és legyél mérges. Mondd azt, hogy Max! Max! Jó, akkor a kutyát kérjük. Ki? Ja, Oliver. Jaj, nem jut. Jaj, de hülye vagyok. Aztán valami italt kell kitalálnunk. Készülsz a napra. Jó, ide majd egy asztal kéne. Mondja, mennyben éhen halok. Mennyben éhen halok. Jó. Jó, itt már átvezem. Mondd azt, hogy nincs több kajánk. Nincs több kajánk. Mondja, meddig zabáltam unalmamat? Meddig zabáltam unalmamba? Utána jönnek ki kis sorok. Jó? Jaj, el kell mennem. A karácsony. Jó, gyere Max, induljunk. Szuper! Jó, akkor Szindult kérjük az anyukáját. Tudom, srácok, ez most ilyen furcsa nektek itt számotokra. Mondjad azt, hogy mondjam én egyedül. Tudom én, elismertem. Milyen könnyű ez, tanárnő, miért nyomtatták ki? Ja, most neki kell csak. De nyugodtan mondhatod. Nekem csak mindegy. Oké. Cindy, hová mész? Feladni egy levelet. De jó. Gyere ide. De anya, rohanok. Jövök. Jó, csak simítsd meg a fejét. Most már. Szia, anya. Hát csinálja tovább te. Hát, utána kéne valamilyen csúszódodok. Jó! Mondjuk itt ugranod kell, és elveszted a levelet. És aztán... Jaj, ne! Utána valamit ki kell... Vigyázz! A Grinchet kérjük gyorsan! Áú! Hé, belétek mi jutott? Ha ez szánkó lett volna, akkor már hall... Bocsánat, letaroltam, de ez most nagyon fontos. Nem látta a levelet? A kutyát kérjük még! Látod, Max? Ilyen egy gyerek, igazi természet. Azonban a levelem, nem, félreértés, ez nem csak egy levél, mert ez a levél. Ó, nem mond, kitalálom. Kisgyerek december 20-án szörnyű, ez szörnyű fontos elveszett levél. Csak nem Iluska, hogy mit követelsz a Mikulástól. Nem követelek, inkább remélek, és amit remélek, ez nagyon-nagyon fontos. Akkor miért is nem ez? Ha tényleg olyan fontos, miért nem kéne tőle szerint? Ó, hát persze! Mert soha senki nem látta őt. Bocsika! Gyere megszűnj. Hello, kuti! Jó, király! Nagyon szuperen csináljátok. Látszik rajta, hogy tök jól csináljátok. Jó, akkor... sokáig kell ezt még megoldani. Néhány órákkal később.
Jó van, mind szuperek voltatok. Ez volt a legjobb. Tudjátok, a színházban is ezt kell csinálnatok minden percben, amit mondtak. De talán ez nem lesz annyira sok a nézőknek. Nyilván, hogy színházban is sokáig tart a műsor, nem? Mind annyira szuperek vagytok. Igaz. Jó, akkor, hogy még jobban tanuljátok, akkor bekapcsolom nektek a Grinchet. Hurrá! Igen! Jó, akkor gyertek mind eddig ez a legjobb nap. Ja, karácsony. És ezt egész nap tanulni kell, nem tudom, meddig. De az a fontos, hogy üljetek le. Jó. Na, jöttök? Azt miért nem tudom leütni? Jó, oké. Oké, gyertek, gyerekek. Még kajálni is kell mennetek. De utána tartunk egy szünetet, és utána lettek egy kis uzsonnát, utána folytathatjátok. Már mit dobtam el? Hagyjuk. Jaj, várjatok meg. Oké, akkor bekapcsolom nektek a Grinchet. Oké, akkor jól lesz egyedül is. Oké. Azt de jó. Alig vár. Csend legyen. Te is beszélsz. Jaj, ne, és ettől... Ja, hogy ez a ragasztó. Jaj, te beszélsz. Na, kérlek, hagyd abba. Nem. Ne legyél ilyen csúnya-punnya. Ne legyél morcosokos, ne legyél morgós medve. Jó, megírom a szülőknek. Nem mondhatják el verset, mert ez meglepetés. Ó, hív valaki. Lehet, hogy most tervezik, hogy a színházi műsorunk. Halló? Igen, de mi vagyunk a csoport. Igen. Tehát december 18-án. Játsszuk? Jó. Köszönöm, viszlát. Oké. Jó. Oké, gyerekek, egy kis szünet. Valami történt? Cukorkirálynő folyamatosan beszél, és lelői a poén. Nem is igaz, te lőtted le a poént. Nem, te. Jó, oké, nem kell nekem harc. Nekem nem kell harc. Nekem nem kell. Értitek mindenki? Igen. Jó, akkor menjetek ebédelni. Kár, hogy nem, de ülhetek. Ja, oké. Jaj, kár, hogy te nem. Hát, bocsánat, lányok. Jó, még vele is kell ülnöm. Oké. Jó. Hé, bro, nem hallottad a műsort? Amúgy viccelsz te? Jó, hogy te lettél szinduló. Mert neked tök király. Rupert, tök jól csináltad. Hiszen olyan könnyű lesz a műsor. De egy piciket nekem lámpalázam van. Jó, nyugodj meg, mindenki ezt érzi a színpadon állást. Csak... ez mondjuk igaz. Tudom, srácok, hogy ki csinálják. És egyébként, és mivel jöttetek ma? Nem autóval, de a hó picit belepte.
Képzeljétek úgy, hogy ez most egy igazi ebédlő, csak kinti kép. Én biciklivel, de egyből cipelnem kell. Én szánkóval. Ó, az király lehet. Igen. Hú, bro, jó kutya vagy. Igazi kutyus vagy. Jaj, nem áll, ne dumáljál, és nem szeretem, ha így beszélnek. Jó, csak mondtam, nem mondhatom. Jaj. Mi a baj? Jaj, semmi. Csak az a baj nekem, hogy mindig Miláni dumál nekem, hogy Úristen, ne beszélj sokkal. Én vagyok az iskolás buli világok bajnoka. Hé, nem is így szoktam beszélni. Cukorbaba. Na, hagyd abba. Tele van már az okni. Nincs is tele az okni. Neked csak olyan nagy szád van, mint a fejed. Háj, basszus. Bocsánassatok, hogy merre így beszélek, kamasz vagyok. Nyámi, finom volt. Igen. Jó, nézzük tovább. Amúgy nekem korán kell hazamennem. Miért? Mert... Jó, visszajöhettek. Jól volt? Igen. Annak szintén örülök. Na most üljetek le. Jó. Cserélhetünk helyet, Léci. Mi van? Nem akarsz mellé ülni? Vagy esetleg félig? Vagy kérlek, Olivér? Jó. Gyorsatok, hogy mindig váltogatom így a helyeket. Jó, akkor folytassátok. Vagy ez egy hangszer? Igen, hangszer. Oké. Nem sokára jönnek valakiért is. Jaj, tudom már. Jó. Királyért a Sofia. Így már sokkal jobban meg tudjuk tanulni. Néhány órákkal később. Hát ez jó volt. Egyetértek. Így már többet tudunk tanulni. Jó, oké. Na, végignéztétek? Igen, tanárnő. Jó, annak örülök. Jó, akkor amúgy kira készüljél, mert nem sokára jön érted a nagy hugod. Ja, oké, készülök. Hol van a táskám? Jó, ott van. Jó. És csak gyakorold magadban a verset, nehogy anyáik, nehogy megtudják, hogy te készülsz a műsor. Ez már nem is kell. Szia! Ó, szia, Szofi! Wow, milyen nagy hugod van. Hát igen, ő már 14. Így van. Na, sziasztok! Sziasztok! Szia! Kira, gyakorold a verset? Vagy műsort, vagy a szövegeidet, vagy nézd meg újra, és akkor már tudni fogod teljesen. Akkor srácok, ez most nagy baki lesz, mert akkor mindig nekem kell megnéznem az egészet. Na, amúgy mi volt az iskolában? Semmi extra, tanulgattuk a műsor. Jaj, de jó, nektek mit az a Grincset? Azt a mindent, de mászlisták vagytok, nekem pedig valami furcsát kell játszanom. Aha, értem.
Szóval neked ez a bajod. Miért? Verseket kell neked mondanod? Igen. Most azok nekem is ilyet kell. Szia, karácsonyfa. Oké, akkor hazatalálunk. De miért az van, hogy a picikék, mindig picikék itt, amikor mennek? Tudom, srácok, egy kis rövid videó. Jó, kész, snowboardot fel, és induljunk. Hú. Úristen, de jó lenne, hogy ez a hülye nátha elmenne, mert már szintén taknyos vagyok, mert minden. Szóval ti utáltok taknyos vagy, ti utáltok beteg lenni, vagy imádtok beteg lenni, írjátok meg kommentben. Egy ilyen kis ércsapokat. Ez milyen hang? Cuki kisbaba kérlek, cuki baba, hát te vagy. Ki a cuki baba? Te vagy. Igen, te vagy. Jaj, még kontrollerek is kellenek. Anya, apa, el foglak kapni. Na, arra egy kíváncsi leszek. Igen. Igen, majdnem elkapott. Fuss el, mert mindjárt elkaplak. Szia, anya. Sziasztok, gyerekek, mi volt ma? Ma gyakoroljuk a műsort. Igen. Aha, az király lehet. És mit tanultok? Én műsort adunk. Én meg karácsonyi műsort. Ja, írta nekem a tanárod. Aha, igen. Amúgy csak műsort tanulunk a Grinch-et. Az nagyon jó lehet, nem? Na, körülnöd kell. Igen. Fú! Mit csináltok? Átbaszoltam picit helyettem. Igen, elkaplak. Jó. Jó, még zongoraórát is kell tanulnom. Jó. Jó, ez a kedvenc könyvem. Neked van az? Nincs ez, csak annyira szeretem ezt a könyvet, hogy itt akarom hagyni. De szívem, tudod, nem viheted el. Igen, tudom, anya. Tehát olyan jó cuccok vannak. De kicsi, nem vedd fel a pizsamámat, Jézusom. Oké. Ja, azt. Szívem, azért zongorázzál egyben. Azért vettük azt a zongorát, hogy tanulj rajta, nem? Azt. Ki jó lett cuki baba? Igen, tudod. Most anya, mi volt a munkában? És ki vigyázott amúgy Lénára? Jaj, hát, babysitter. Aha, értem. És csenyére is. Jaj, miért ez ilyen, Jézusom? Cuki. Igen, elkaplak. Jó. Itt adnál picit tovább. Mert egy picit elég szomjas. Én megyek agyagozni. Te tudsz agyagozni, anya? Igen, tudok.
kell először agyag, és abból tudok csészéket csinálni. De jó. Így. Ez egy cuki ember. Így van. Van azért. Ja. Nos, ezek ennyi is lett volna a videó, ez a rövid kis videó. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, írjátok meg kommentben, hogy szerintetek milyen lenne a műsor, és hogy szerintetek jó lesz-e majd a karácsonyi műsor Kirának is. Sziasztok!